Gyerekként mindenki félt a sötét pincéktől, nem mertünk oda lemenni, pedig az esetek nagy százalékában semmi para nem volt lent, csak könyvek, bútorok, meg romok. Viszont vannak olyan esetek, amikor ténylegesen kell félni attól a rohadt pincétől, ami lent van, ugyanis nagyon sokan számolnak be arról, hogy bizony élnek személyek a pincéjükben, akikről nem is tudott, illetve vannak lent para dolgok, és ebből fogom megnézni 8 darabot. Na de vágjunk is bele, ez mi? Egyből itt egy bohóc van a pincébe? Nézzük, lesz magyar felirat. 8 rémisztő dolog, amit barlangokba, pincékbe találtak. Nagyon barlangos vagyok az utóbbi időben. Miért mindig Ohio-ba történnek ezek? Aha. Na mit találtak az alaksorban? Ó, szóval csak egy hónap, vagy néhány hónap után vették észre, hogy például a szekrényeket nyitva hagyták, a sütőt is nyitva hagyták, a mikrohullámú sütőt is nyitva hagyták, és hát nem ők voltak. Jézus, akkor laktak egy páran abban a házban. De meg se nézték a pincét, mikor ide költöztek. Ilyenkor, hogyha oda költözöl valahova, nem az első, hogy végignézed az egész házat, minden egyes pontját. Egy zárt ajtó. Ó, szóval ezt azt hitték, hogy ez egy ilyen háztartási szekrény, amit a tulajdonos szimplán csak bezárt és zárva is akarta tartani. And after calling the landlord about it, they were informed this wasn't the case. The door should not have been locked for any reason. Ó, és szólt nekik a gondnok, vagyis a tulajdonos, hogy az ajtó, az pedig ott ki lehet nyitni, és nem kéne zárva tartani. Ajjaj, itt valamiért azt érzem, hogy valaki élegett a pincébe. The landlord would end up sending a maintenance worker to check it out. And after breaking down the door, a room that was clearly being lived in was revealed. The room had framed photos and school textbooks scattered around. Ja, ott lakott még egy egyetemista, akinek lehet nem volt pénze. Nem már milyen kis komoly kuckót alakított itt ki magának a csávó. Ágy, egy DVD lejátszó, letakart ablak, az mondjuk para, egy bogsák, vagy ez micsoda? Nem tudom, be volt itt lakva ez a szoba rendesen. The students would change all the locks that night and leave a note for whoever was living in the room saying to call them. És ott hagytak egy szettit, hogy légy hívjál fel minket, hogyha látod ezt. Mi az az ember, aki itt lakott esetleg a pincébe, az azon a kis lyukon keresztül közlekedett? És éjszakánként meg fölment a lakásba, azt csemegészett a hűtőből, meg ilyenek? Hoppá! Miért hívta fel? Tehát nem azt akarta, hogy titokban legyen? Vagy már úgy volt, hogy rajta kaptak, hogy itt lakok, akkor feldobom magam, fölhívom őket. Egy korábbi itt lakónak az unokatestvére lakott a pincébe. Hát igen, ilyenkor, hogyha ide költözik valaki, akkor azért leszokták cserélni az árakat, nem? Hogy az előző tulajdonosnál véletlenül sem maradjon kulcs, akkor azért illik lecserélni az árakat. Tehát az előző lakónak az unokatestvére beköltözött a pincébe, és ott lakott. Srácok, azért ajánlom mindenkinek, hogy nézze meg a pincét, hogy nem lakik ott senki, ez rohadt para. Nekünk hál' Isten csak padlásunk van, és ott nem lakik senki, szóval... Na, mit találtak? And so at one point, when Christopher was making his way across the room, the floorboards just underneath him would snap, which caused him to fall the 25-foot drop to the bottom. Oh. Beszakadt itt egy fadarab, ami eltakarta ezt a cuccot, és 25 métert esett a csávó. És azt túlélte? Az 25 méter az nem kicsi. Víz volt az alján, mert ugye a ház alatt egy kút volt, amiről nem tudtak. This meant Christopher would have to use the rocks on the wall to hold his head above the water while he waited for the local fire department to arrive. And to make things worse, the water itself was at an extremely low temperature. Though, after only a few minutes, the fire department was able to successfully get Christopher out using a hauling system. Ez valós kép. Szóval hál' Istennek elég hamar kiálltak a mentők, de a víz az elvileg rohadt hideg volt, és úgy tudta magát csak a víz fölött tartani, hogy a köveken így támaszkodott, és így kidugta a kis fejecskét, hogy ne fulladjon meg. Gondoljál bele, nyugodtan pakolgatod a kis izédet,
Ez nem is pince egyébként, hanem egy kút. Nyugodtan pakolgatod a bútorokat a házadba, azt egyszer csak beszakad alattad a padló, és egy kútba találod magadat. Ha szerencséje van, hogy nem lett semmi baj, azt a rohadt. Mike Carroll was a man who lived in a small house in Lake Grove, New York, which was the same house he had grown up in. New Yorkba vagyunk. Na mit találtál? A full set of human bones buried under some dirt. Emberi csontmaradványokat talált a pincéjébe, miután megvette a házat. What makes this find so disturbing is the fact that the bones match the DNA of his father. A csontok megegyeznek az apja DNS-ével, mert ugye itt a videó elején mondta, hogy abban a házban lakott, mert hogy elvileg az apja is ebben a házban élt, valami ilyesmit mondott a videó elején. Ja nem, bocsánat, ebben a házban nőttek fel az apjával, és ugye a csávónak azt mondták, hogy az apát csak eltűnt, viszont a gyereket ezt nyugtalanította, és mindenképpen ki szerette volna deríteni, hogy mi történt az apjával, ezért megvette azt a házat, amiben felnőttek, csak azért, hogy kiderítse, hogy mi történt vele. Honnan tudta, hogy egyáltalán ebben a házban történt volna vele valami? The newly found bones would obviously cause blame for the disappearance to be shifted onto his mother. She passed away 20 years prior. Ó, szóval az anyja az már eltűnt, akit gyanúsítottak, vagy meghalt. Therefore, what really happened will forever be unknown. Ez durva ez a sztori, bakker. Az mennyire para, hogy nem hagy téged nyugodni azt, hogy mi történt az apukáddal, mert azt mondják, hogy eltűnt, azt a pincében megtalálod a csontjainak a maradványait. Az anyuka pedig azt mondogatta a gyereknek, hogy eltűnt apukája, az lehet, hogy amúgy ő rakta el láb alól? Kivittelte, vagy valami? Érdekes, érdekes. Hát sose fog kiderülni, mert már nem él. Tehát ennek a háznak volt a hátuljában egy konténer, és valami mozgolódást látott benne a csávó. And be met by a 200-pound alligator. But before running, the repairman would capture multiple pictures for proof to show the police. Egy 200 kilós aligátor volt a kertjébe? Vagy a pincéjébe? Pincéjébe vagyunk? Gondolom a pincéjébe, hát ez egy pincés videó. Szóval nem a kertjébe, hanem a pincéjébe volt egy konténer, felemelte a csávó, szót adott egy 200 kilós aligátor. It turns out the house owner had the alligator for more than 20 years and was supposedly using it to help him with the house's mouse infestation. Tehát ez 20 éve lakik itt ez az aligátor, és erről tudott a háztulajdonos, de arra használta ezt az aligátort, hogy az egérfertőzésen segítsen. Nem rossz bóda, nem kéne ilyenkor szólni a beköltöző embernek, hogy figyelj, van egy aligátor a pincébe, óvatosan mocorogjál ott, jó? Tehát lehet szólni kellett volna neki. De ez amúgy állatkínzás. És egy ilyen ketrecbe volt. Hát igen, hogy csúnya állatkínzás. Ez egy pincébe tárolni egy aligátort. Inkább találnék egeret pincébe, mint egy aligátor. Szóval ide költözött néhány ember, a barátok, viszont a pincével nem igazán foglalkoztak egészen idáig, ugyanis itt a pince ez félig fel van újítva, a másik fele pedig egy szutyokszar. They went on to explain how one night they decided to explore it more thoroughly. And after grabbing a flashlight, they discovered a black canvas duffel bag in the very back of the dirt crawl space. Oh. Disturbingly, in the duffel bag were 2 black ski masks, a hunting knife, and a single black leather glove. Ó, szóval találtak egy táskát a pincében, mert volt két fekete símaszk, egy vadászkés és egy fekete bőrkesztyű. Mondom, nem azért, mert sielni mentek az adott emberek, hanem itt valami csúnya bűnügyi bizonyítékot láthatunk. Na ebből most ki a kezedet? A te pincédbe találnak ilyeneket? Though the police weren't interested, and therefore the house owners decided to set fire to everything but the hunting knife. Mi nem érdekelte a rendőröket ez? Hogy ilyen bizonyítékok vannak a pincébe? Mondjuk mit tudnak vele kezdeni? Mondjuk új lenyomatot tudnak rajta keresni, meg ilyenek, de a vadászkésen kívül mindent felgyújtottak. A vadászkés meg gondolom berakták a konyhába, azt azzal fogják szeretelni a kenyeret. Nem ismert még mindig, hogy volt-e köze bármilyen bűnügyi tevékenységhez a táskának. Hát szerintem volt. A csávó úgy költözött be abba a házba, hogy nem nézte meg a helyet. De oda ment, azt úgy volt vele, hogy akkor ezt most megveszem? Vagy beköltözök ide, anélkül, hogy megnézni? Vagy ez hogy működik ilyenkor? Mindegy, is valami zavaró dolgot fedezett fel. So here's the apartment I moved into last week. It's pretty small, pretty igen, nice. elég kicsi, elég szép, olcsó is volt, és azért költözött be ide, anélkül, hogy megnézni a helyet. Na miért ilyen olcsó?
after a while, this sort of trapdoor on the floor can be seen. Got a bathroom, pretty standard. Csapóhajt. And then we look down here. What's this? Na mi van ott lent? That's definitely a handle. Hát igaz, hogy eléggé látszólag egy fogantyú, meg hát látszik is, hogy ez egy csapóajtó. So I figured, you know. Ez jó volt az ilyen olcsó. So let's lift this up. Na, hogy van, kiugorjon. Festő cuccok. Igen, semmi para. Goes down pretty deep. Featured directly under this guy's Jaj, apartment ez egy ilyen is some sort of pince. dungeon-looking basement. Kazamata. And then the steps into the dungeon. Ugye nem lesz lent senki. Hú, ez para. Oh, you can see a card. Hülye, hát menne ide be a halál. Interesting graffiti on the wall. Graffitik is vannak a falon. Erről nem kellett volna szólnia a tulajdonosnak? Elnézést. There's like a brick seat or bed. Ez kajakaja, mint egy kazamat, ez nem csak egy sima pince. Featuring many large rooms and corridors. És ez rohadt nagy is ez a pince, folyosókkal, szobákkal. It's unclear. Aha, és itt csak ennyi történik, hogy talált egy kazamatát. Ez bőven elég, hogy elköltözzek. Ki tudja, mik történtek ott. Na, itt a csávó az fel akarta újítani a lakását, ezért kölcsönt kért, stb. És idejöttek szakemberek, hogy felújítsák a házát, és amíg ő dolgozott, addig az itt dolgozó munkások felhívták őt, hogy figyelj, már találtunk valamit. Na de mit találtak? They explained that as they started to remove the soil from the foundation wall in our basement, they had unearthed the full skeletal remains of a body. The skeleton was determined to be that of a 50-year-old male. Most disturbingly, though, is the fact that after further inspection, it was determined that the house had been built right on top of an ancient burial ground. That's Ó, szóval a munkások azok felemeltek egy padlót, és találtak alatt egy pincét, amiben találtak egy koponyát, ami egy 50 éves férfi lehetett, viszont kiderült utólag, hogy egy 170 éves temetőre építették rá a házat. Hülye! Azért nem tudom, befosnék, hogy se kiderülne, hogy a házam lakok, az egy temető van alatta. Tehát, hogy én békésen aludjak úgy, hogy tudom, hogy alattam meg teli van emberi maradványokkal, meg ilyenekkel, nem tudnak így aludni. Mondjuk biztos ez alatt a ház alatt is vannak emberi maradványok. Na mindegy. estimated to be up to 170 years old. Experts believe that in all likelihood hundreds more skeletons are within a close proximity to the one found. Hát igen, több száz csontváz is található ott, ugyanis az itt temető. És abba hagyták a felújítást, amíg ki nem derítették, hogy itt mégis mi a helyzet. Hát igen, egy koponyát találni a házad alatt, aztán kiderül, hogy itt egy temető van. Na és mi az utolsó videó, mi történik? Igen? Only a week after moving in, the couple would discover a live torpedo in their basement. Something they obviously weren't aware of beforehand. Both of them noted how old the thing looked, but still obviously active. Torpedót találtak a pincéjükben. Igen, ilyenkor ez nem szabad hozzányúlni, ilyenkor mindenféle tűzszerészt hívni kell, és ilyenkor általában kiszokták üríteni a környéknek a nem tudom hány kilométeres környékét, vagy hogy mondják ezt, és csak úgy merik hatástalanítani. Hát igen, ez elég régi, aztán ki tudja, hogy működik, bármikor felrobbanhat. És ezek úgy éltek itt éveket? Ja nem, pont, hogy csak beköltöztek volna, bocsánat, nem éltek még itt, hanem beköltöztek volna, megnézték a házat, azt a pincébe találták a torpedót. Kiküldtek egy bombaosztagot. Luckily, they were able to remove it without incident. But considering the squad did confirm the explosive was still active upon arrival, the whole situation just makes you think how much worse things could have really gone. És még mindig aktív volt ez az egész bomba. Ki tudja, hogy nem most találják meg, hanem később. Vagy mondjuk pakoláztak a pincébe, aztán ráejtenek valamit erre. Ki tudja, mi történt volna. Szerencséjük van, hogy ezt időben felfedezték, ezt a kis bombácskát a pincébe. De srácok, azt tudom javasolni, hogy mindenki nézze meg a pincét, hogy nincs ott semmiféle ilyesmi, de hát nyilván nagy esélye nincs, szóval nem kell beparázni, nem kell félni a pincéktől, ezek nagyon ritka esetek. De minden esetre, hát para, hogy miket lehet találni. És engem most az a kérdés foglalkoztat, hogy vajon mi lehet ez alatt a ház alatt? Mert ugye itt több száz éve biztos, hogy volt valami. Hát nyilván nem volt itt az házamban élek több száz éve, és tökre elgondolkodtat, hogy vajon itt mi lehetett? Ki tudja. Lehet, hogy ez is egy temetőre lett ráépítve. Srácok, ha tetszett ez a videó, mindenképpen jelzitek egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, kommentben pedig írjátok le, hogy
ti találtatok-e már bármiféle érdekes dolgot a pincétekbe, vagy sem. Én köszönöm mindenkinek, aki itt volt, következő videóban találkozunk, addig is jók lehetek. Szevasztok!